Ha nem áll rendelkezésünkre elég textília egy ágytakaró, táska vagy bármi egyéb ruhanemű megvarrásához, használjuk fel a maradékanyagokat. Az asszonyi találékonyság volt a forrása annak a kézi munkatechnikának, amelyet ma világszerte rengetegen művelnek hobbiként. Ez nem más, mint a foltvarrás. Nem hagyják sokat pihenni az új varrógépüket az Algyői Foltvarrók körének tagjai, amihez a 2009-ben újra alakult társaság egy támoppályázat segítségével jutott hozzá. A foltokból történő varrás eredeti nevén patchwork technikáját az angol és ír telepesek vitték magukkal a tengeren túlra. Amerikából indult ki az a mozgalom, ami napjainkra meghódította a világot, és bűvkörébe vonta az algyői lányokat és asszonyokat is. Az angol telepesek hozták létre ezt akkor még szükségmegoldásból létrejött, ma már az egész világot behálózó művészeti ág. Hát, mint a nevében is benne van, a foltokból, textilfoltokból állítjuk össze az egész munkát, legfőképpen ágytakarót, terítőt, faliképet, apróbb használati tárgyakat szoktunk készíteni belőle. Magyarországra 1989-ben hozta Dolányi Anna, és ő alapította a Magyar Foltvarró Céget is, ami egész Magyarország foltvarrós társaságát fogja össze. Az Algyői Foltvarrók körének jelenleg 10 állandó tagja van. Minden hónap második kedjén jönnek össze az algyői tájházban, hogy megmutassák egymásnak, amit otthon készítettek, kicseréljék tapasztalataikat, és élvezzék a közös munka örömét. Nagyszerű közösség kovácsolódott össze, mindig megnevettetik egymást. Úgy gondolom, hogy nagy újdonság volt Algyőn a foltvarró kör indulása, és először mindenki kíváncsiságból indult el ide, és mára már egy forrott társaság lettünk. Edényfogó, táska, ágytakaró, pénztárca, telefontok, neszeszer vagy akár labda is készülhet foltvarrással. Az algyői foltvarrók kitűzőt is készítettek saját maguk számára, egységes formavilággal, de különböző színekben. Ilyen kitűzőt készítünk, mint amit ki van rakva az én ruhámra, és ki kell vágnunk először egy 15x15-ös anyagot, ugye a két anyagnak színben természetesen illeni kell egymáshoz, ez pedig egy 4,5x4,5-es kis négyzet, és be kell éleznünk, hát ezt vasalóval is, de körömmel is meg tudjuk csinálni, az átlóit, végül is a két felezőt, oldalfelezőt, és a következő a szemez, és akkor így le kell varogatni kézzel az oldalakat, hogy ezek le legyenek fixálva itt, és akkor ezt szépen összeigazgatjuk, akkor lesz ilyen. Ezt katedrálnak hívják egyébként, katedrálüvegnek, és aztán ez lesz a kerete, és így szépen behajtogatjuk az oldalát ennek a pici négyzetnek, és belerakjuk a másik anyagot, tehát a világosabb anyagot, és mint egy kis ablak ez olyan lesz, ilyen lesz elkészülve. A kitűzőben mindenki belehímezheti a saját nevét, és ezt viselik majd, ha közösen meg kell jelenniük valahol. Ahogy minden foltvarrással készült tárgy esetében, itt is nagyon fontos, hogy megfelelő módon válogassák össze az anyagokat. Legfőképpen pamutvászonból szoktunk dolgozni. Hatalmas választék van szerencsére Magyarországon,
és először ki kell találni, hogy mit szeretnénk készíteni, utána milyen foltvarrási technikával, milyen blokkokból fogjuk összerakni, utána hát a színeket kell összeválasztani, ami a színtan alapja szerint kell kiválasztani, és akkor utána már csak szabásvarrás van, és ez sok munka és időtürelem. Az Algyői Foltvarrók köre már 2 kiállítással is büszkélkedhet. A legutóbbit az Algyői Faluház galériájában tekinthették meg az érdeklődők.